Sziasztok! Ebben a videóban a Ravescraft nevű szerver kit PvP-t fogom nektek bemutatni. Ha kíváncsi vagy, hogy miket lehet elérni ezen a szerveren, akkor mindenképpen nézd végig a videót. Első, az alapok. Miután feléptek a szerverre, ide fog titeket valahol dobni, és kaptok egy kőcsákát. Utána pedig menjetek egyenesen előre, itt találhatjátok meg a bányát. Miután sokat bányászhatok, itt található egy NPC, aminél el lehet adni az érceket. Ha kijött 250 dollártok, akkor gyertek el erre, és itt lehet venni egy vascsákányt. Evel is farmoljatok még többet, amíg ki nem győri 250 dollárok, és vegyetek egy gyémántsákányt. Miután evel is bányáztatok, és kijöttek kevés pénzedek, akkor gyertek itt el erre, és itt található egy enchantoló. Vegyetek XP-t, lapist, és enchantoljatok be a gyémántsákányatokat. Miután már egy elég jó csákányatok lett, utána gyertek el erre. Itt található egy átváltó nevű NPC, aminél 64 darabos maradókot át lehet cserélni 5 basic töredékké. 10 basic töredékből lehet venni egy basic láda kulcsot. A basic láda kulcsot itt lehet kinyitni. Jöhet belőle akár egy jó csákány, egy jó kard, egy nagyobb kulcs, vagy akár töredékek. Második, a felszerelés készítés. Miután összegyűjtötök legalább ilyen 100k-t, meg ilyenek, utána gyertek itt erre, itt lehet venni aranyalmákat, nyilakat, stb. Itt szettet, itt eszközöket, potikat, majd ezeket is öncsátoljátok be, és erre ki lehet venni harcolni a többi játékos ellen. De ha esetleg nem szeretnél felszerelés készíteni, akkor itt tudsz lehívni egy harcos kitet. Ebben elég jó szett van, és egy kard. Harmadik, tímek. Ha beírtátok a per team create parancsot, akkor létre tudtok hozni egy teamet. Per team invite parancsra meg tudjátok hívni a barátaitokat is. Ha egy teamet vagytok, akkor nem tudjátok ütni egymást a csatatéren. Néha szokott lenni kod, és hogyha a teamed elhozza a kodot, akkor kaptok egy kod láda kulcsot. A kod ládából tudtok ütni egy kodbaltát, 64 aranyalmát, 64 OP aranyalmát, Erő 3 áldást, gyorsaság 4 áldást, regeneráció 5 áldást és védelem 4-esen csátot. 5. Extra infók. Ha szeretnél még extra infókat látni, akkor itt található 3 darab szép. Itt az in-game volt, ahol tudtok venni kulcsokat, játékpénz és jogokat. A kulcsok itt találhatóak. 2000 darab Reefcoin 25000 dollár. 350 darab Reefcoin 50000 dollár, és 500 darab Reefcoin 75000 dollár. Itt ugye vannak a szép jogok, az imszívjog, amivel bele tudsz segíteni az ellenfele deszköztárába, az AFK jog, és a crafting jog. A kotládától nem messze található egy dual NPC, ahol lehet duelezni. Erre találhatóak a top listák. Majd erre itt az XP szoba, aminek az a lényege, hogyha ráállsz ellen a nyomólapra, akkor itt nyugodtan tudsz XP-zni, anélkül, hogy valamik játékos fellopná előled az XP-t. Itt a spawn leghátuljánál van egy kis lejárat a bánya legaljáig. Ugyanúgy itt is megtalálható a per A. Az átváltónál nem csak smaragdér, hanem aranyér és vasblokkér is tudsz venni basic töredéket. 10 viking töredékből jön egy viking kulcs, 10 spirit töredéktől, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni, jön 32 darab siba aranyalmában, jön egy OP aranyalma. Ha jól tudom, 30 percenként szokott lenni ilyen láda event a csatatéren, aminek az a lényege, hogy random ládák helyezkednek el a csatatéren, amiket hogyha kinyitsz, akkor kapd előle értékes cuccokat. Ha valamit kifelejtettem, akkor mindenképpen írd meg kommentben. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Ha meg lesz ezen a videón a 10 darab like, akkor a többi szervelétét be fogom mutatni a szervernek. Sziasztok!